Sziasztok! Ebben a videóban körbe fogom járni veletek a Margit-szigetet biciklivel, hogy bemutassam nektek, és kommentálni fogom számotokra azokat a dolgokat, amiket látok. Előre szólok, mivel ez egy nyelvtanulós csatorna, megeshet, hogy nagyon egyszerű és mások számára unalmas dolgokat is szóvá teszek, kommentálok. Az izgalmas felvezető után kezdjük is el. Sziasztok! Itt vagyok az Árpád híd budai hídfőjénél, nem messze onnan, és vannak ilyen érdekes romok. Ez nem is nevezetesség, ez csak úgy itt van, ami érdekes. Ott van az 1-es villamos, és ma megyek az Árpád hídra, megyek a Margit-szigetre, és csinálok nektek még egy pár videót. Ja, és amint látjátok, bringával vagyok, ugye? Bringa az egy slang arra, hogy bicikli, bicaj, bringa, kerékpár az nem slang. Ja, ezeket szoktuk mondani. Ez is egy szép falfreskó itt a közelben. Illetve eszembe jutott még egy szó a bringára. Azt is szoktuk mondani, hogy canga. Szóval van a bringa, bicaj, canga, kerékpár, bicikli. Kerékpár, bicikli a normális, megszokott szavak. Itt van egy fa az úton, az utamban áll. Csak úgy ide nőtt egy fa. De nem ez az érdekes itt, hanem ez a falfreskó könyvekről. Érdekes. Na, mi van itt? Krúdy Gyula, híres író, született 1878, meghalt 1933-ban. NN az nem tudom mi, hazám tükre. Érdekes. Egy pohár borovicska, Krúdy, nagy kópé. Úgy látom, hogy ezek Krúdy könyvek lehetnek, bár én tanulatlan vagyok, mert nem ismerem nagyon ezeket. Francia kastély, üres a fészek, álmos könyv, az élet álom, az aranybánya, az utitárs, mákvirágok kertje, Szimbád, napraforgó, asszony a bőgőben, Pest budai hangulatok, és ott egy templom. A biciklim megvan még? Azt nézzük meg, úgy tűnik megvan. Fel kell mennem erre a felüljáróra. Ott a lépcső, és a biciklivel nehéz lesz. Köszi! Ott megy a hév, és az ott a Margit-sziget, a túloldalt. És a budai oldalon vagyunk, vagy vagyok. Nagy a hangzavar! Ez itt a hajógyári szigetnek a csücske. Ez még nem a Margit-sziget, a Margit-sziget az az, ez a hajógyári szigetnek a csücske. A Duna, és az ott már a Margit-sziget. Ez pedig az Árpád híd. Megérkeztünk a Margit-szigetre. Itt a Margit-sziget az ilyen szép parkos. Sokan jönnek ki ide szabad idejéket tölteni. Én például most biciklivel. Sokan járnak ide futni, napozni, pihenni. Mit lehet még itt mondani? Most éppen szembe jön valamilyen gépjármű. Ott egy locsoló. Éppen vizet locsol. Mik vannak itt? Nézzük meg ezt a... Egy kézzel fékezni nem olyan egyszerű. Itt vagyunk a Margit-szigeten. Én most kérlek szépen valahol itt lehetek szerintem. Az X-nél vagyok, ugye?
Margit sziget, hát kiírják angolul meg németül is, ha jól látom. Itt a Margit híd. Én innen jöttem fel az Árpád hídtól. Lejöttem itt a biciklivel, a bicaj, a bringa. És valahol itt végigjöttem, itt van egy tök jó út, itt mennek a buszok is. És én idáig lejöttem biciklivel, és bejöttem. Itt van egy strand. Nem is tudom, minek hívják ezt a strandot, most nem jut eszembe. Hogy hívják? Palatinus strandfürdő. Aztán van itt egy nemzeti sportuszoda is. Atlétikai centrum, az itt van lent. Régebben én ide jártam focizni, mármint foci meccsem volt párszor itt. Szóval nem rendszeresen jártam oda, hanem csak volt néhány meccsem ott. Aztán mi van még? Azt tudom, hogy itt valahol errefele van egy street workout park szerintem. Illetve mi ez a 15-es, ez valami rom lehet, vagy nem is tudom. A Premontrei templom, nem, bocsánat, a szabadtéri színpad. De a Premontrei templom, az pedig ott van. Mindjárt megnézem nektek, mert azok ilyen kis romok. Az szép. Illetve errefele van Buda, de hülye vagyok, bocsánat. Errefele van Pest, és errefele van Buda. Így van, szóval rá lehet látni Pestre, itt pedig Budára. Na itt van ez a romos rész. Látszik, Magyarországon sok a rom. Ezt nézzük meg. Csak egy kézzel nehéz. De mindjárt nem megyek ide. Itt jön szembe mindenféle dolgok. Na innen így már kicsit jobban látszik ez az egész. Remélem nem unalmas, hogy nem dumálok annyit, de és próbálok koncentrálni arra, hogy mit lehet nézni. Hopp. Itt van egy szobor is. Barabas Miklós. Nem tudom, hogy az kicsoda. Kicsit legyorsítok. Valamilyen Miklós, de nem tudtam elolvasni. Rossz betűtípusokat használnak, és nem jól olvasható. Mekkora fa, te jó ég! Várjunk, ezt viszont megnézem nektek. Nézzétek meg! Ez egy óriás fa. Szóval gyakorlatilag hihetetlen. És idáig lejönnek az ágai. Leér odáig, hát a súlyát nem bírta el az ág. A saját súlyát nem bírta el. Na, arra fele viszont ott lesz egy rom, amiről az előbb beszéltünk. Nem is tudom, hogy megvágjam ezt a videót. Nektek tetszik, ha vágatlan, mivel ez egy kis Magyarország, amit most itt elhozok nektek. Meg tudjátok nézni. De néha nem tudom, hogy most mi a jobb, ha meg van vágva. Hoppá, ezen a kövön nem olyan egyszerű menni. Föl nem egy kézzel. Jobb, hogy kicsit meg van vágva. Vagy ha... Hát, most muszáj leszek leszállni a bringáról és bejönni ide. Na jó. És csak így, hát ide támasztom. Oda támasztottam a bringámat. Hát... Itt egy kicsit húzatos lehet lakni. Ez itt azt írja, hogy Kőris mezei juhar, S&M Field Maple. Szent Margit síremléke felett összefonódott szimbolikus fapáros. Aha, nézzük csak meg. Igen, össze van fonódva, össze van csavarodva egymással. Érdekes. Árpád-házi Szent Margit, ugye ő a Margit-sziget névadója. 1242-ben született és 1271-ben halt meg. Nem élt sokat szegény, gyakorlatilag 29 évet. Ugye 4. Béla király leányának sírja. Ezen a helyen volt a 16. századig. Az mit jelent, hogy utána elvitték innen a maradványait? És itt pedig, hát ez latinul van, gondolom, ki tud latinul. Szóval ilyen
Pestre a kilátás a Margit-szigetről. Itt most pont nem annyira érdekes épületek vannak. A budai oldal a szebb, szóval kénytelen leszek majd átmenni oda is, hogy nektek azt is megmutathassam. Ez itt a Duna, és ez itt a pesti oldal. Itt pedig, ha feljövünk, láthatjuk, hogy itt van egy futópálya, elég sokan járnak ide kifutni. Kb. Olyan 5 km lehet körbe a Margit-sziget, de azt hiszem erről van egy pontos szám az interneten. Utána kell majd nézzek. Most megnézzünk egy nagyobb parkot. Nem tudom, hogy ezt lehet mondani, hogy gyakorlatilag az egész Margit-sziget egy nagy park. Rengeteg virág, azt nem látjuk most, de talán ott is egy csomó virág. Illetve itt is egy csomó virág. Mert ami azt illeti, én nem vagyok a virágoknak a híve, nem szeretem annyira a virágokat. Az édesanyám viszont órákat tudna dumálni róla. Szóval a felső rózsakert az volt kiírva. Piramistölgy. Ez érdekes. Ez lesz az. Csak közben el ne essek. Ott van egy pár fenyőfa. Ez érdekes, az angoloknak különböző szavaik vannak a fenyőfára. Nálunk minden fenyőfa. Szóval a fir tree, a pine tree, az mind fenyőfa. Azt hiszem talán még egy-két, na ezzel most megzavarodtam, otthon meg kell nézzem. Fel van nekem valahol az írva. Van egy harmadik szavatok, amit is szerettek nem fenyőfának hívni. Itt van egy csomó pad is. Egy ivókút, ami még érdekesebb, állatkert, kis állatkert. Nézzük meg, menjünk a bejárathoz. Be lehet venni, valami nyávog. Jó, igazából a macskák szoktak nyávogni, de ez eléggé egy nyávogás hangnak tűnik nekem. De valószínűleg valami madár lehetett. Tudjátok, mi az irónia? Az, hogy ez egy állatkert, egy kis állatkert, de kutyát behozni tilos. Na ez irónia. Mi van itt? Itt vannak a kacsák. Na itt vannak a gólyák. Ezt hívják gólyának. És azt mondják, hogy kérjük, ne lépjen a fűre. Nem fogok. Azok ott fácánok. Az meg ott egy talicska. Nem tudom, mivel táplálkozhat. Szóval nézzük meg. Nagyon fontos, hogy ne lépjünk a fűre. Egy tábla, 2 tábla, 3 tábla, és azt mondja, hogy ne lépjünk a fűre. Nem tudom, mi történik, hogyha... Hopp! Nem láttátok. Szóval, és kérjük, semmit se dobáljanak a tóba. Itt egy kacsa. Hát nem a legizgalmasabb állatkert. Az biztos. Na, mit fogunk itt látni? Azt mondják, hogy dámot. Nem tudom, hogy ez dám, ez nekem egy őznek tűnik. Őz, meg az is őz. Már nem vagyok szakértő. De szerintem, hogy átlagos magyar ezeket meglátja, akkor azt mondja, hogy ezek őzek. De hát jó, akkor legyen dám. Álljunk meg most egy pillanatra. A szarvasokat és az őzeket sokan keverik. Ennek különböző okai lehetnek. Például Amerikában nincs őz, csak szarvas. Az őzek is a szarvasfélék családjába tartoznak a rendszertan alapján, csak nekünk a köznyelvben külön szavaink vannak rájuk.
A Bambi meséje sem segített. Felix Salten eredeti könyvében Bambi egy őzgida, viszont amikor megfilmesítették, akkor az amerikaiak egy fehér farkú szarvasról mintázták Bambit, mivel ott nincs őz. Ezért is volt furcsa sok európai nézőnek, amikor Bambiból, aki őz, felnőttként agancsos szarvas lett. Valószínűleg a Bambi hatására már sok magyar is azt hiszi, hogy az őz a szarvasnői egyede. Ha jól rémlik, ez nekem sem volt teljesen tiszta pár évvel ezelőttig, amíg utána nem olvastam a témának rendesen. A szarvas és az őz olyan, mint az alma meg a körte. Hasonlóak, de nem ugyanazok. Mivel sokféle szarvas van, ezért összehasonlításnak a gímszarvast fogom használni. Magyarországon a gímszarvas a legjellemzőbb, és a köznyelvben a gímszarvast hívjuk szarvasnak. Már az elnevezések is mások. A hímszarvast bikának, a nőstényt tehénnek, a kicsinyét pedig borjúnak hívjuk. A hím őzet vaknak, a nőstényt sutának nevezik, és a kicsinyüket pedig gidának. A szarvasbikának jóval nagyobb és terjedelmesebb agancsa van, mint az őzbokoknak. Terminológiai érdekesség, hogy habár szarvasnak hívjuk a szarvast, de mégsem szarva van, hanem agancsa. Ja, és a videóban egyébként valószínűleg szarvas van, mert habár dám kifejezést így önmagában nem találtam az interneten, de dám szarvast igen, és azok különböznek az őzektől. A dám szarvas kisebb termetű és más kinézetű, mint a gím szarvas, a normál szarvas, ezért is gondolhattam a videóban, hogy őzet láttam. Illetve azért is, mert egyik példának sem volt agancsa, és ilyenkor az ember őzre asszociál. És igazából most nem nagyon látok, ott van egy lovacska, csak messze van. Aha. Lovacska, hát ló. Igen, ugye. Gyerekeknek szoktunk mondani, hogy kis lovacska. Ugye. És amúgy gyakorlatilag itt van ez a futópálya, szóval itt, hogyha kintről futtok, akkor el tudtok menni az állatkertbe. Vagy kérdés az, hogy kik az állatok. Az állatok nézik a kinti állatokat. Na, ezt hívjuk fenyőfának, ugye? Ezeknek tűlevele van, ezt fenyőfának hívjuk. Ez már más, ez kérlek szépen, ez tuja. Ezt tujának hívjuk, ezt nem fenyőfa. Azon részen vannak ilyen kajádák, amúgy arrafele is, csak egy kézzel itt nehéz. Végigmész mindenféle, már van ez a pesti oldal fele néz, közelebb a Margit hídhoz. Szóval gyakorlatilag mindenféle kiülős helyet lehet itt látni. Csak közben mennem kellett, jobbra valami templomszerűség van. Itt egyszer voltam egy randin, azt hiszem fröccsöztünk a hölgyeménnyel. És akkor most már is hagytuk ezt a részt. Ott lesz a szökőkút. Az is elég híres, csak itt figyelnem kell. Jobbkész szabály. Szóval nekem lett volna itt elsőségem, de nem figyeltek, hát nem szoktak. Mindegy, szóval ott a szökőkút. Én megpróbálok elmenni arrafele. Megfordulok. Halljátok a zenét? Ez egy ilyen cirkuszi zene. Félek, hogy a YouTube az ilyen zenéket le fogja nekem tiltani. Bármilyen jogdíjas zene, ha megy, azt a YouTube nem szereti, még akkor sem nem én játszottam le. Hát az ilyen cirkuszi zene csak nem jogdíjas, mit gondoltok. Szóval arra látszik ott Pest, és nem így mindjárt visszajön. Napoznak sokan itt amúgy. Halljátok a zenét? Ez mi ez? Ez Mozart? Beethoven? Nem vagyok egy nagy zeneszakértő. És ilyenkor megy mindenféle műsor a beprogramozott szökőkútnál, látjátok?
le őket. És bejöttök, itt lesz egy ilyen nagy körforgalom, és gyakorlatilag arra már a Margit sziget van, vagy Margit sziget, ugye vagyok, a Margit híd. Na ez itt azért már szebb kilátás, nem tudom a videó mennyire fog átjönni, ez már a Margit híd. Mi mindig a pesti oldalat nézzük, de itt szerintem már szebbek az épületek. Ugye itt ez a rakpart, és hát arra van a parlament, ami szépen takarva van, de ez a Margit híd. És mindjárt elmegyek a Street Workout Parkba. Gyakorlatilag ez itt, ahol be lehet jutni, le lehet sétálni a Margit hídról Margit szigetre. Amúgy ezen a részen, ugye itt a Dunán, valahol itt kéne lennie egy BKV hajónak, ugye ez egy tömegközlekedéses hajó. Szóval vesztek egy rendes béletet, én úgy tudom, hogy ingyen fel lehet rá szállni, de hogyha még csak nem is ingyen van, minimális pénzbe kerül, ilyen 1200 forint lehet szerintem, nem tudom, meg kell nézni, nem hiszem, hogy több 2000-nél, de akkor biztos, hogy sokat mondtam, és gyakorlatilag itt lehet közlekedni a Dunán vele, gyakorlatilag egy ilyen hajókázásnak teljesen jó, szóval azt ajánlom nektek, hogy azt csekkoljátok le. Rossz hír, sajnos úgy tűnik, a Covid alatt megszüntették a BKK hajókat. Szó van róla, hogy talán újraindítják a programot. Ha jövőben nézitek ezt a videót, akkor próbáljatok utána járni, mert érdemes kipróbálni. Szóval itt a híd alatt van egy Street Workout Park. Ez pedig a budai oldal, szóval a budai oldal felé nézek most, és ti is. Nem is tudom, hogy bármi. Az ott a Komjádi úszoda, az a ívelt alakú ház. Hát igen, ez a Duna. Az egész Margit szigeten egy ilyen hosszú út megy át, ahol az emberek bicikliznek, autóval is mennek, bár kevesen. Inkább csak a BKV járatok, illetve ezekkel a bérelt kis kocsikkal a turisták szoktak itt menni. Na miattuk vigyázni kell, ők ámukfutók. Ámukfutó az egy érdekes szó. Hát, nem is tudom, hogy tudnám elmagyarázni. Olyan emberek, akik álmokfutást végeznek. Na hát azt is, hogy magyarázzam el. Na most jó nagy pácba kerültem, mert nem fogom tudni nektek elmondani. De majd kinézem és bemásolok nektek valami szótári megfogalmazást. Utána jártam, és ennek a szónak tényleg lebilincselő az eredete. Mi magyarok a németektől vettük. Az álmokfutás főnevünk a német Amoklauf szó tükörfordítása. Ami logikus, mert az álmok szónak önmagában semmi értelme nincs. Elvileg a németek meg az angoloktól vették a to run amok kifejezésből. Összegezve, főnév, álmokfutás, ige, álmokfutást végez, és az álmokfutó az a személy, aki az álmokfutást végzi. Mint például a külföldi turisták, akik itt a Schulek-Frigyes sétányon kocsikat vezetnek, és nem figyelnek se a szabályokra, se a többi emberre. Ezek rolleresek, bicikli, kocsi, minden van itt. Az egész szigetet átszeli ez az út. Itt a utunk végén van egy kis tavacska is. Ez a Árpád hídhoz van közel, ugye lassan végzek itt és megyek el. Ezt ajánlom nektek megnézni. Ott van például a kis tavirózsa, vagy néhány tavirózsa. Ez egy nagyon kellemes kis rész, de szoktam, néha fogom,
és csak szépen leülök ide, és egy kicsit megnyugszom. Srácok, köszönöm, hogy ma velem tartottatok. Remélem tetszett. Ha tetszett, akkor ezt jegyezzétek meg a kommenteknél. Bármilyen észrevétel jó, valami nem tetszik, a like is jól jön, mert akkor tudom, hogy tényleg jó volt, illetve a YouTube is észreveszi. Illetve van egy Patreon csatornám, amit ajánlok nektek, ott mindenféle magyarral kapcsolatos dolgot osztok meg, amiből tudtok tanulni, főleg inkább nyelvvel kapcsolatos, nem annyira kultúrával, de azért néha olyat is megosztok. És ne felejtsétek, gyakorlás teszi a mestert.